sikertörténet következik. A helyszín a Moholy Nagyművészeti Egyetem design tanszéke, formatervezési tanszéke, illetve Párizs, illetve Németország a Daimler gyár. Ugyanis magyar formatervezőket már egyetemista korukban szerződtetnek a híres gyárak. Lássuk. Most mondta nekem, mielőtt bejöttünk a folyosóra, hogy már 2 diákjukként dolgozik a Mercedes cégnél. Igen. Tehát főállásban már? Főállásban. Már kapta konkrét munkát? Igen, az egyik 4. éve van kint, a másik most januárban foglalta el az állását, és a napokban telefonált éppen, hogy az első prezentációját megtartotta. Most akkor szerintem lépjünk be a jövőbe, hogyha ezt fogalmazhatom így ezt a dolgot. Itt vannak ezek már elkészült. Ez annyiból, ugye mi minden tervnél csinálunk egy nagy gyűjtési, kutatási szakaszt. Ez például a kétéltű járművekből próbáltuk összeszedni a világon felelhető példákat. Akkor ezt előtanulmánynak mondhatjuk. És itt most a legfontosabb probléma, hogy a gépkocsi és a hajó közti új formát megtalálni. Igen, tehát a régi csúnya kétéltűek helyett a jövő valami olyat, ami sokkal elfogadhatóbb. Hú, ez meg egy szárnyas hajó, vagy mi a csoda lesz ebben? Bocsánat. Ez egy jachtot tulajdonképpen, ami az úton közlekedve egy összecsapott autó. Ez összecsapott állapotában? Igen, egy összecsapott autó, és amikor a vízre ér, akkor 3 része nyílik, és egy trimarán hajóhoz hasonló. Olyan formában, hogy... Igen, több formai variáció van. Most mielőtt azt gondolnánk, hogy valami futurisztikus történethez dolgoznak a hallgatók, ezek a gyár számára megvalósítható közeli 5-10 éven belüli tervek, vagy pedig csak trendeket akarnak látni, hogy miben gondolkodnak most a mérnökök? Mind a kettővel találkoztunk, az igazság, hogy nem is mindig tudjuk megítélni. De önöket nem kell, hogy semmi korlátozza, igaz? Tehát nincs olyan, hogy pénz, anyagfelhasználásban korlátokat állítanának. Azt mondja, hogy álmodjon, amit a legjobbnak tart. Így van. Hogy jött össze ez a Daimler, a Detroit kapcsolat? Mert ugye ez nagyon meghatározó volt így. Azóta komoly ipari munka, tényleg nem a papírnak dolgozik. Stefán Lengyel professzorat kell megemlíteni, ő ugye 30 évig volt az ULMA végzett, és utána Essenben volt 30 évig tanszékvezető professzor, és most 5 éve már itt nálunk a tanszékvezető, és az ő német